Megfoghatnál egyébként, csak most ne kiabáljatok bele. Ne, már én fogjam meg. Hát ez nagyon rossz. Videózni. Inkább odaadom valami hölgynek. Ki szeretné az ordibát? Tegyem be a kocsiba. Várja, itt a kocsi, beteszem. Jó. Nem az utcára, csak az árokba, és még bele is tapossa. Vidi, el tud mondani Klaudiának, hogy hova jöjjön? A kórháznál van. Hány gyerek éhezik még? Hány gyereknek nem jut hús az asztalára? Nemhogy hús. Odaadom, hogy mit jó, ő az... Gyerekek, szegény emberek... Valahogy magyarázzanak a kórház. De nem ennyi, ennyi nem volt. Szia. Ennyi segény. Nem vagy velünk. Az is szegény, aki dolgozik. Kérdezd meg a rendőr uraktól. Miért vagyunk szegény? Megállt-e bármit, amit akar? A bankok miatt? Nem tudom, hogy hogy gyerek vagyok, sajnos. Csak GPS-et tudom javasolni. Hát itt nem 50 emberről, nem 1000 emberről van szó. Több 100 000 emberről, több millióról. Nem tudom, sajnos elmondani. Cinege utca felé kell jönni. Amikor kicsengettem a rendőrséget. Sikerült? Ez pont engedélyezi-e. Egyébként, amikor felértek a 3 órás erőltetett menet után, ugyanis 3 órakor indultak a tüntetők a kúria elől, és a városon keresztül egyen fel érkeztek ide, tehát meglehetősen elfáradtak a tüntetők, ennek ellenére kitartanak még. Azt mondták, gyakorlatilag, amit majd Orbán Viktor háza előtt is elmondanak, az emberünk van, be van épülve, nem veszed észre? Kilapoltatásokat, és azt várják, hogy a miniszterelnök mondjon véleményt a kúria döntéséről, és azt is mondták, hogy ha nincsen a tüntetőkkel, a miniszterelnök követelni a lemondását. Jelenleg hát ez a helyzet, most az a kicsit békésebb, de még később lehet a tüntetők. Százezerek szenvednek azért, mert kiszopatták a bankok azokat az embereket, akiket meg tudtak vezetni. És tudod, mi a legszarabb ebben? Hogy a bankoknak a szemétkedéseit kormányzati támogatással végezték. Na erre varják gombot, hogy kis sajt. De nagyon szavas vagy. Melyik oldalon állsz? Ott az oldalon állsz? Nevelő foglalkozás. Ne foglalkozz, ne foglalkozz. Az a baj, hogy kérdez.